Kegyelmétek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Hallgassátok be, testvéreim, azt az igeverset, amit Isten ma igehirdetési alapigéül rendelt, amelyet megírva találunk János evangéliumának a második fejezetében, a 13. verstől a következőféleképpen. Közel volt a zsidók pászkája, és Jézus fölment Jeruzsálembe. A templomban ököl, jó és gabonakereskedőket talált, és az oda telepedett pénzváltókat. Akkor kötelekből ostort vont, és mindnyájukat kizavarta a templomból, a juhokkal és az öklökkel együtt, a pénzváltók pénzét szétszórta, az asztaliakat fölforgatta. A galambvárosoknak pedig azt mondta, vigyétek el innen ezeket, ne tegyétek atyám házát vásárcsalnokká. Akkor tanítványai visszaemlékeztek arra, hogy írva van, elmész engem a buzgóság házadért. A zsidók azonban megszólították, és azt kérdezték tőle, milyen csodajelet mutatsz nekünk, hogy ezeket cselekszed. Jézus azt felelte neki, bontsátok le ezt a templomot, és én 3 nap alatt fölépítem azt. A zsidók erre így szóltak, 46 esztendeig épült ez a templom, és te 3 nap alatt fölépítenéd. De ő a saját testének templomáról mondta ezt. Amikor föltámadt a halálból, tanítványai visszaemlékeztek, hogy ezt mondta, és hittek az írásnak és a szónak, amelyet Jézus mondott. Imádkozzunk! Úr Jézus Krisztus, hálásak vagyunk azért, hogy itt lehetünk a mai napon, és téged dicsérhetünk ebbe a helyzetbe, és készül most már nagy pénteken a húsvét ünnepeire, és Uram, arra kérek, hogy jöjj közénk és áld meg az alkalmainkat, és Uram, arra kérek, hogy szentelj meg minket igéddel, mert te igéd igazság. Amen. 2 hét múlva nagypéntek lesz, készülünk a gyásznak a megemlékezésére, amikor Jézus Krisztus meghalt a mi bűneinkért, és emlékezünk arra az eseményre, amikor ártatlan vért elárultak, és készült Jézus kereszthalála. És az van az én szívemben, tudjátok, hogy amit ma is olvastam Isten igéjében, hogy hogyan készülünk erre az alkalomra. Mi az, amit teszünk ilyenkor, hogyan készülünk a gyász ünnepére is. Fájó azt olvasni, amikor az Úr Jézusról azt olvassuk, hogy elment a Pászka ünnepére, készült az ottani szolgálatra, készült arra, hogy felkészül az utolsó vacsorára, és azt vette észre az Úr Jézus Krisztus a templomban, hogy az Istennek a házát kalmárkodásnak a házává, sáfárkodásnak, világi sáfárkodásnak, piacnak a házává tették. A Pászka ünnepén azt olvastam ma reggel, hogy az nem csupán egy nap volt, az konkrétan egy hét volt, mégpedig világvasárnakével kezdődött, és egészen húsvétig tartott az ünnep. Az Úr Jézus Krisztus, amikor felmegy Jeruzsálembe, ő azzal reménységgel megy fel, hogy az imaházban, ott a templomban elcsendesedik a zsidó nép, és ahogy olvasom az igében, az Ószövetségben, azt elmondom nektek, hogy a Pászkát igazából azt a Pászka ünnepén, mert tekinteni még a mélyében, azt kell tudni a Pászka ünnepéről, hogy az egyiptomiaknak a kivonulását, a rabszolgáknak a kivonulását ünnepelték Egyiptomból. Azokon, hogy mindestek keresztül, onnantól számítva a történés, amikor az utolsó csapásnál, amikor a fáraónak ugye Isten megadta a jelt, a népnek, hogy indulni kell, és a fáraó az utolsó csapásnál elbocsátotta a rabszolgákat, hogy akik felkenték az ajtóféltára a megveletett bárány vérét, azokhoz nem ment be az Úr angyala, és elpusztított el az ottani családot, és
ezt ünnepelik a zsidók, hogy kiszabadulhattak az egyiptomi fogságból. Az Új Szövetségben a Pászka ünnepét Jézus visszatekintett a szabadulásra. És ugyanazt a szabadulást fogalmazunk így, hogy az Úr Jézus Krisztus nem ismételtette, ketté vált az a fajta lelki tenger, Isten és az elveszett ember között, amit Isten fia Jézus Krisztus a kereszt halálával tudott megnyitni. És ezért is volt az, amikor bement a templomba, hogy elkezdje a készülődést a szolgálatára, reménykedett abban, hogy el tud csendesen Istennel, és talán még egy lehetőséget hirdetni a népek között, hogy itt vagyok, és valóban készülök a megváltásokra, és nem is történt, mert Jézus kihirdette még egyszer. De amikor felmegy a templomba, azt veszi észre, hogy a templomot piasztérré és vásárházá tették. Ez valahol emlékeztet minket arra az időszakra, amikor a Luther Márton idejében a papok búcsú cédulákat árultak a megbocsátás érdekében, hogyha te dalapról ismerd Isten kegyelmét, szabadulni akarsz a bűneidből, akkor veszel egy cédulát, és akkor minden rendben lesz. És ezt veszik észre az akkori Páska ünnepen is, hogy a főpapok megengedték azt az ottani népnek, hogy az imádság házából piac teret alakítsanak. Most gondoljatok bele, hogy hogyan lehet egy imaházból, az Isten imaházából úgy tűzni. Amikor azt olvassuk, hogy az Úr Jézus azt mondja, hogy a jogorban a tanítványok eszükbe jut azt, hogy a te házad iránt féltő szeretet emészt engem, mert nagyon szeretem. Krisztus, amikor felment, gyönyörködni akart, Istennek a népében reménységet akart kelteni az ottani emberek, hogy eljött a pillanat és egy hetem van. És gondoljatok még, hogy a Pászkünnek, amit mondtam nektek az Ószövetségben, igen, és még azt is kiemelték a magyarázatban, hogy egyben a Pászkünnek az Ószövetségben írés eljövetele és a messiás változására is utal. És ugye amikor ott van Pászkünnek és az Úr Jézus Krisztus, nem azt találja. Nem azt a reménységet lássa az emberekben, hogy vágyódnak Isten után, hanem tesznek egy olyan dolgot, ami Istennek, az Úr Jézus Krisztusnak nem tetsző. És mit csinál Jézus? Felbolygossa az imaházat. Már régebben is volt szó arról, hogy a mi életünk is sokszor tud kalmálkodás házává válni. Valamikor képesítünk a világ számára, az ember számára olyan értéktelen mozgokat cselekedni az életünkben, amik a másik számára nem tetszenek. Ugye soroltam a haragot is, meg ide soroltam sok példát, de akár ha a hétköznapi életünkben is sokszor gondolkodunk, én találkoztam olyan emberrel, és nem itt egy gyülekezetben, hanem még sajnos még kinti gyülekezetben, aki sokkal többen értékelte azt, hogy vasárnap is inkább kimenjen piacra vásárolgatni, meg ugye eladni cuccokat, mint hogy Isten igével foglalkozzon. A vasárnap az az Isten napja. Valamelyik gyülekezetnél a szombat. Nem az a fontos, hogy te melyik nap adod meg, hanem legyél azzal tisztában, hogy Istennek kiáll egy olyan nap, amikor csak vele foglalkozol. És tudjátok, amikor Jézus felmegy, akkor is a hét első napján felmegy Jeruzsálemben, nem ezt lássa. Nem adja meg a népnek azt, ami az Istené. Mert mi kell az Istennek? Hogy azt az egy napot, amivel neki tartozunk. Amivel neki tartozunk, és nem elszámolással, hanem odaszállással, azt sokszor sok ember nem képes megadni. És itt van az ő ünnepnapja, Jézus Krisztus halálának már számtalan évforduló a vasárnap, és nem képesek emberek bejönni Isten tiszteletbe gyülekezetbe. Nem képesek odállni sokszor online alkalmak elé, és ugye bekapcsolni akár a tévét, akár az internet, és ott megnézni. Elkeserítő az, hogy a kalmálkodás háza az az, hogy Isten kizárom az imaházamból, az én szívemből, és beengedek más. És
És Jézus ezt látta az akkori nép körében. Hát ti itt vagytok, de hol találja meg itt Isten a békességet? Hol találja meg Isten a békességet, ahelyett, hogy az igével és a törvénnyel, és persze akkor a proféták még a Tórával foglalkoznátok, ahelyett inkább gúnytisztök Isten igéjéből. Hol találja meg itt Isten azt a fajta békességet a testvérek között? És akkor tanítványoknak eszébe jut, hogy Krisztus valóban emésztette az a féltő szeretet. Mert amikor arról beszél az ige, hogy az a ház világ érzett féltő szeretet emészt engemet, az nem csak a mennyországot jelenti, hanem azt, aki ott fog, és már ott él benne a mennyországban. És nem csupán Istenről van is szó, hanem Isten népéről. Isten megváltottjairól, Jézus Krisztusnak a gyermekeiről, felmegy, hogy Jézus találkozzon ott a gyermekeivel. És ebben reménykedik, hogy a mennyország is, ebben reménykedik mi is, hogy a mennyország is így lesz. A mennyországot nem lehet kalmálkodás házává tenni. Az itteni imaházak, amik a világban vannak felépítve, itt a földön fel vannak építve az itteni imaházak, előszobája kell, hogy legyenek Isten országának. És ezért fájt Krisztusnak az, amikor az ottani nép gúnyt űzött. Hányszor űzünk mi is gúnyt Istenből, amikor nem az ő akarata szerint élünk? Hányszor űzünk gúnyt, és hányszor zárjuk, és szorítsuk ki őt a szívünkből, döntéshelyzetekből. Testvére, ne hittek! Gondolkozz el azon, hogy Jézus Krisztus mit akar általad. Ő nem azt akarja, hogy a házad egy kopott fal legyen, ahol a testvéreid, ahol az embertársak oda mennek hozzá, nem tudnak benne gyönyörködni. Ő azt akarja, hogy a te házadban mindig Jézus Krisztus legyen a középpontban. És amikor tanítványok ezt megértük, így akkor Jézus tovább is megy, ugye megkérdik a főpapok, a zsidók, hogy te mi jogon teszed ezeket. És Jézus azt mondja, milyen jelent azt nekünk, hogy bontsátok le ezt a templomot, és én 3 nap alatt felépítem újra. A zsidók erre is szóltak, hogy 46 esztendeig tartott felépíteni, és te levontod, és 3 nap alatt felépítenék. Néhány napja jártunk kint egy házi csoportban, ahol közbe kerültek gondolatok, és a gondolatok, a beszélgetéseink között az is szóba kerül kisebb mértékű beszélgetés alatt, hogy az igét az embernek lelki értelemben kell értelmeznie, és nem pedig testi értelemben. Nem pedig szó szerint. Mert ha az ember az igét a szó szerint értelmezi, akkor előbb-utóbb a igét el fogja veszteni. Ugye azt lehet olvasni, hogy a zsidók azt mondták, hogy hát 46 esztendeig épül a templom, és te 3 nap alatt felépíték, lebontanak. Ez képtelenség, gyakorlatilag képtelenség. Csak hogy a Pászka ünnepen, ugye a zsidók nem vették azt észre, és bár Jézus Krisztus hirdette, hogy én leszek a messiás, én vagyok a messiás, én jöttem el a világra. Figyeljétek meg, hogy nem vették azt észre, hogy Pászka ünnepén most valóban beteljesítette el, hogy eljött közénk a megváltó. Hát tiszteletünket azzal meg kell neki adni, hogy elfogadjuk azt, amit már alapból mond. És nem ez történik, nem kérdezem, hogy ilyen kórus és ászfia, hogy képes arra, hogy 3 nap alatt egy olyan imaházat építsen fel, mint itt Jeruzsálemben ez a hatalmas templom. Ez képtelenség. És Jézus akkor azt mondja, nem mondja, ugye erre az ige, hogy ő figyeljétek meg, hogy az én testem templomáról van szó. Itt volt a jel, itt van a jel, hogy Krisztus beteljesítik az ige az Ószövetség ide, hogy ugye él és eljött el és ment, kihirdette a megváltót, a messiást, és Jézus valóban színre lép, eljön a jeruzsálemi hét, és nem fogadják úgy, ahogyan kellene őt. Nem adják meg azt a tiszteletet, nem adják meg azt a féltő szeretetet. Azt várja Jézusnak, hogy beköszönt Jeruzsálemben világ vasárnapján, és egyébként ez a világvasárnapban történt a második része, és figyeljétek meg, hogy beköszönt, ugye bejön az Úr Jézus Krisztus, mindenki pálmaágat vett elé, készül a nagy hétre, és mikor meglátja Jeruzsálemet,
meglátja a templomot, csalódik. És gondoljátok azt a helyzetet, hogy üdvözli Isten népe, az a nép, ahol ugyanúgy jelen voltak a piaci állósok is, és akkor bemegy a templomba, hát azt látták, hogy Jézus is vásárol közöttük holmikat. Hogy Jézus is veszik magának egy ilyen szép előkelő ruhát. És nem az történik, hanem nem bújtűz, hanem kiűzi a bújt az imaházból. Tudjátok, nem veszik észre az emberek, hogy az imádság házában nem lehet kalmálkodás. Az én életemben nem lehet kalmálkodás. Az én életemben, hogyha Jézus Krisztus foglal helyet, nekem mindig az igazság oldalán, és az ő szépségében kell gyönyörködnöm, és azon az oldalon kell állnom. Te mit teszel meg Jézus Krisztus? Most, amikor előttünk lesz 2 hét múlva nagy hét ünnep, hogyan készülsz? Talán ezért is van az igény még előtte még egy héttel a világosság ők, hogy most már bele kell tekinteni a saját imaházamba. És úgy kellene készülni. És persze nem kell feltenni már a fekete oltárt egy ünnepénteken, hanem hálával odállni Jézus Krisztus elé. Uram, emlékezem a kereszthalálodra, de örömömben, mert gyermeked lettek. És azt olvasok tovább az igében, hogy a saját tested templomáról beszélsz, és olyan szépen mondja egyébként János, hogy már múlt időben fogalmazta meg a levelét, hogy amikor föltámadt a halálból, tanítványai pedig visszaemlékeztek, hogy ezt mondta, és hittek az írásnak és a szónak, amelyet Jézus mondott. Tehát hiszel ennek az írásnak? Hiszel-e annak, hogy Jézus Krisztus valóban a te életedet is megváltotta? Nagypéntek üzenete számunkra nem csak azt fogja, és nem csak azt hordozza magában, hogy Jézus Krisztus meghalt az emberiségért, hanem az egyes szám első személyre kell érteni magad életében, hogy Jézus Krisztus meghalt az én lelkem üdvéért is. És ezt az embernek ahhoz, hogy Krisztussal egy közösségbe tudjon lépni, saját döntést kell hoznia. És akkor a pásztorünnepen is a zsidók között, amikor Jézus bontotta a dolgokat, lebombázta az állatot, leröntötte, akkor is azt mondja, hogy térjetek meg és lássátok meg. Van esélye az emberiségnek, és az esély itt van. Azt elmondom nektek, hogy az Ószövetségi pásztorünnepben, amikor a pásztorvacsorát készültek elfogyasztani az emberek, ugye megemlékeztek, azt mondtam nektek, hogy megemlékeztek a kivonulásról. Ugye akkor kenyerek törtek. Az Úr Jézus Krisztusnál, a pásztorvacsoránál ugyancsak megemlékezik az Úr Jézus Krisztus, de egy új szövetséggel. Jelt ad arra, hogy még egyszer ez a tenger meg fog nyílni. És hogy az a fajta özönvíz, ami az ember és Isten között van, az el fog múlni. És Jézus Krisztus felragyog Isten dicsőségén, amikor megfeszítik, meghal az emberiségét, feltámad, akkor ez a tenger megnyílik. És tudjátok, minden embernek van esélye átsétálni rajta. Anélkül, hogy visszazárulna a hullám két oldalról. Ez úgy van, mint Mózes idejében. És te még ott állsz a tenger között, tenger előtt, és nem ismered még Istennek az igéjét, nem ismered az Úr Jézus Krisztus kegyelmét, nem tértél még vissza a mennyei atyádhoz, akkor van esélyed arra, hogy keresztül sétálj ezen a ketté választott tengeren. Ami ketté választotta a tengert, az át, közted és Isten között a bűn, aki elválasztotta, és ketté választotta, és esélyt adott újra, hogy átkelj a mennyei atyának otthonába,
hazatér mennyei atyához. Jézus Krisztus volt az. Az ő keresztje, a Péterből is azt mondja, hogy az ő keresztje egy hidat épített a szakadék között. És te erre a hitre rálépsz Isten kegyelmére, valóban esélyed lesz arra, hogy üdvösséget kapjál. Nagypéntek üzenete az, hogy Krisztus megváltotta a világot. És mi erre a nagy hétre kezdünk készülődni. És olyan jó lenne, hogy a szívünk ajtaját csak nem nagy hétre, nem nagy péntekre, nem szombatra és nem vasárnapra nyitnánk meg, hanem megnyitnánk az év minden napjára, sőt, befogadnánk a mi otthonunkba Jézus Krisztust. Ha a tékozókő esmére gondolunk, nem Isten tékozolt el minket, mi tékozoltuk el az Isten magunktól. És ha a mennyei atyánkra gondolunk, hogy Isten úgy áll közel hozzánk, mint édesatyánk, akkor valóban egy olyan dolgot tettünk mi gyermeknek, hogy mi hagytuk el őt. Nem egy egyszerű kapcsolatról van szó, ami mint egy Isten és egy alapvaló emberiség között jön létre, Krisztus kegyelme által, hanem mint a mennyei édesatyád és az elveszett gyermek te közted újra helyreáll. Hát is Krisztus ezért jött el a világba, hogy helyreállítsa, amit az ördög tönkretett, és amikor megint csak felteszünk Pászka ünnepére, Krisztus azt vesz észre, hogy hát az emberiség újra megállasztja azt a tengert, és ahelyett inkább törekedne arra, hogy akadjon az a tenger, és a hullámok is leakadjanak, hát inkább az emberiség a bűnében lép. Te ne zárd ki a bűnöddel Jézus Krisztust az életedből. Te helyezd a bűneidet, helyezd a terheidet Istennek a kezébe. Add át neki a családodnak a jövőjét. Add át neki a saját életed jövőjét. Bízz rá látatlanba, és Isten valóban helyre fogja azt állítani, meg fogja azt tartani, és ha Isten kedvelén maradsz mindörökre, akkor egy olyan jövőt ígér neked és a családodnak, amiről életedben álmodni sem mertél. Jézus Krisztus küldetésének a célja, amit olvasunk János 3 evangéliumában, János 3. fejezetében, hogy Isten szerette úgy szerte a világot, hogy egyszer fiát adta, hogy mindaz, aki ő benne hisz, el ne veszten, hanem örök élet legyen. Legyen ez az ige, ami beköszöntünk. Köszönjük a Messiás nagy héten vagy ezzel az igével, hogy Atyám, én hiszek benned, és nem akarom, hogy elvesztek. Atyám, adj nekem is örök életet Jézus Krisztus kegyelmében. Most, amikor a Covid helyzet egyre súlyosbodik, és egyre több a fertőzött, és sajnálatos módon néhány nap egy kollégámtól azt hallottam, hogy 21 éves srác is elment, egy fiatal fiú is meghalt Covid-ban. De azon gondolkodtam, hogy az emberiségnek ilyenkor kell nehéznek élnie, hogy nem a Covid-tól kell az embernek tartania, nem a vírustól. Nem a vírustól, mert Isten megpróbál közben avatkozni, hogy ezek a betegségek, ezek a járványok csökkenjenek. És végül a védőoltás minden, amit Isten kérte az ember számára, hogy tényleg meggyógyuló esélyt kapjon a megmentésre, Istentől van. Az emberiségnek arra kellene rádöbbenni, hogy nem megvádolni kell Jézus Krisztust. Nem hagyni azt, hogy a hitünk megrendüljön. Nem megrendültetni kell a hitünket, hogy megbotlánkozzunk Istenben, azért, mert ne enged megtörténne dolgok a mi életünkben, és Isten vádoljuk. Nem megrendíteni kell a hitelet, megmozdítani az Isten felé. Most kell megmozdítani azt a kicsit is, ami benned van. Ha akkor tudsz hinni az Istenben, amikor békesség van, tudsz akkor hinni Istenben, és tudsz benne reménykedni, amikor nyomorúság van. És látszólag azt veszük észre, hogy amikor ott van Pászka ünnepe, elérkezik nagy hét, a tanítványok átérik a nyomorúságot, mert elveszik tőlük a messiást.
De azt nem veszi észre a világ, hogy amikor Jézus megfeszítik egy tűheggyel, beleszúrják a földbe, akkor Isten beadja a védőoltást. A reménység oltását. Egy hatalmas nagy tűzszúrás érkezik a világon. Isten szúr. És ha ebben tudnak élni az emberek a reménységgel, Isten fiára tekintve, hogy Atyám, akarom ezt az oltást. Mert az elsődleges betegség, ami engemet bánt és gyötör, és a halálmat kívánja, nem a Covid, hanem a bűn. Akkor megérti azt, hogy Isten jót akar. Amikor beadja az oltást, akkor mondd azt neki, hogy igen, szújj meg engem is Jézus kegyelmével. Ömöljön ki az én szívemből a bűn. Ömöljön ki vérben, ömöljön ki a sötétség az én szívemből. És minden olyan gonoszság, ami nem Isten szerint való, Atyám, adj nekem új szívet. Egy olyan szívet, ahol valóban te tudsz élni, és te tudsz gyönyörködni. Jó pár évvel ezelőtt még a itteni testvérek mesélték el nekem, hogy gyülekezetben, hogy valamikor az imaháznél kantin volt. És ebből a kantinból egy csodálatos imaház lett. El tudjátok azt képzelni, hogy Isten egy romos épületben is tud egy csodálatos szép imaházat formálni. Így van ez, így volt ez azt hiszem Szent Ferenc életében is, amikor láttam a napfényben a Hornővért, és akkor kirekezték Ferencet, akkor ugye elkezd építeni egy imaházat, néhány hosszas törbe épül. És végén a film végén felépül. És tudjátok, Isten ezt akarja a mi életünkkel is. Mert nem csak Jézus Krisztusnak az életét kellett lebontani. Tudjátok, milyen nehéz munka egy világember életét lebontani? Hogy Isten rá tudjon építkezni a saját létáig. Ahhoz, hogy a te életed is ugye épüljön Krisztus szeretetére, a te életed is össze kell törni. És ha ismered Isten kegyelmét, úgy gondolom azt a törés már megint átérted. Mert azt mondja, hogy Jézus Krisztus, hogy ahhoz, hogy én be tudjak lépni a szívembe. Figyeljétek meg, hogy a főpapunk is ezt mondja, hogy romboljátok ezt a templomot, és én 3 napot felépítem. Ugyanarról a templomból beszél? Hát nem a Jeruzsálemi templomból, hanem az ő életéből. És te életedben is így van. Az a döntés, mikor te azt mondod, hogy Istent akarod követni, igen mondasz az Úr Jézus Krisztus hívására, az jelenti azt, hogy te elkezded akkor rombolni az életed. Atyám, én itt hozom elébb összetört szívemet. Építs újjá. Új falakból, új téglákból, új szilárd építésű téglákból, amit senki nem törnek el. Ez itt a csodálatos az igény üzenetében, hogy most neked szól nagypéntek beköszöntője, nagy hétvég beköszöntése előtt. Jánosnál 16 is, hogy neked megadja az esélyt arra, hogy az Istennek a szeretete téged körbeöleljen és felemeljen. De akkor azt a romos házat, hogy benned van, engedd, hogy Isten szétborítsa a sok kalmálkodást. Segíts neki abban, hogy lebontsátok együtt Jézus Krisztussal ezt az épületet. És Isten hogy építse újra? Hálaadban. Adj neki esélyt el. És én bízom benne, hogy esélyt adsz arra, hogy Jézus Krisztus valóban az életedben új falakat, új helyeket tudjon építeni. Megadod neki az esélyt. Megadod neki az esélyt arra, hogy Krisztus védőoltásából, és nem a Covid oltásról beszélve, hanem Krisztus védőoltásából te is kapjál. Ő nem azt mondja mondani, hogy két kell várni a vakcinál, hogy beérkezzen. Itt van a kezemben, és azonnal adom neked. Csak adjál Istennek esélyt arra, hogy valóban be tudjon téged oltani az ő szeretetével. Ámen. Imádkozzunk.
vagyok azért, hogy téged váltunk, és valóban nagy hét előtt a te halálodnak az emlékeire készülve, és most már nem gyászolva, hanem ünnepelve köszönhetünk téged azért, mert feltámadtál értünk, és Uram, arra kérjük, hogy tudjuk megbecsülni ezt az életet, amit nekünk adtál, és valóban, Uram, vannak olyan emberek, akiknek még a házuk még romos, ők még a világ uralja és világában még építve. Isten, arra kérjük, hogy rombolj az ő házat, és valóban építs új házat az ő szívben. Uram, szeretnék imádkozni most azokért, akik most nem lehetnek itt velünk. Szeretnék imádkozni, Uram, a betegekért, azokért az emberekért, amik most járványok között szenvednek, hogy Isten, arra kérek, hogy adjál gyógyulást az ő életükre nézve, és én arra szeretnék kérni, Isten, hogy valóban az ő életükbe is te legyél az Úr, és hogy megismerjük a te személyes védőoltásodat és Jézus Krisztust, és külön szeretnék van téged arra kérni, hogy te légy az országunknak vezetőivel, találkozom, hogy bölcs döntést tudjanak hozni a politikusok, és hogy valóban az ország úgy továbbra is szabad ország maradhasson a te kezeid között. És külön szeretnék arra kérni, hogy te illamazok, és most gyászolnak, és elvesztették szeretteiket a vírusban, hogy te adj nekik is békességet és megnyugvást, Isten, mert nekik szükség van megnyugvásra. Mondom, így jövök elég véd az árvákért, így jövök mondani véd azokért, hogy most az utcában a hontalan emberek, hogy tárgyal az ő életüket is, Istenem, és az éhezőket is éjjövök, hogy te adj az emberek számára bőséges ellátás, és hogy mindig tudjanak benned. És nem csak benned, hogy nyilván ugye életemben is valahol bőségben élni. És Uram, szeretnék kérni egy gyülekezetünket, és hogy te adom azt, hogy éppen egy gyülekezetünk, hogy valóban, amikor egyszer menjenek a kapuk, majd valóban tervelje az imaház, és téged tudjanak minden héten az emberek ünnepelni. Hallgass meg minket. Mi Atyánk, aki a mennyben vagy, szenteltessék a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és dicsőség minden